Sziasztok! Üdvözöllek benneteket a 10 napos változás kihívás harmadik napján. Ez az utolsó nap, amikor készül felvétel, a többi 7 napon nem fogunk felvételt készíteni. Tegnap is nagyon sok személyes dolog került felszínre, és ezeket nem szeretném nyilvánossá tenni. Úgyhogy a következő 7 nap helyenekről fog szólni. Ha szeretnétek csatlakozni, akkor megtehetitek ugyanúgy, viszont nem készül róla felvétel, és nem lehet visszanézni. Előjáróban még annyit, hogy hamarosan indul a Szexi anyukák szülés után is videósorozat, amit nagyon várok kíváncsian, és a mai napról pedig annyit, hogy a kapcsolatokról lesz szó. Például, hogy miért választjuk mindig ugyanazt, miért ismétlődnek a minták, tehát legyen az párkapcsolat, vagy bármilyen kapcsolat. Ugye a kapcsolataink azok mélyen tükrözik a belső világunkat, az önértékelésünket, a gyerekkori tapasztalatainkat, a hitrendszereinket, és az érzelmi és szükségleteinket. Ha úgy érzed, hogy mindig ugyanabba a típusú kapcsolatba kerülsz, legyen az például bántalmazó, elérhetetlen, vagy érzelmileg kiegyensúlyozatlan, az nem véletlen. Ezek az ismétlődések azért jelennek meg, hogy rávilágítsanak valamire, amit meg kell értenünk, vagy ami változásra szorul. Tehát, hogyha te egy bántalmazó kapcsolatból jöttél, mondjuk alkoholista volt a férjed és vert, vagy csak érzelmileg bántalmazott, a lényeg az, hogy bántalmazó kapcsolatból jöttél, akkor megfigyelheted, hogy a következő partnered is lehet, hogy nem fog fizikailag bántalmazni, lehet, hogy csak érzelmileg, vagy az is lehet, hogy mindegyik, ha megfigyeled visszamenőleg, hogy milyen kapcsolatai voltak, lehet, hogy mindegyiknek voltak alkohol problémái, és tudat alatt, hogy ezeket választod, mert ez a megszokott. A tudatalattinak ez az ismerős, a megszokott, tehát ha például jönne egy olyan férfi az életedbe, ugye nőként, jönne egy olyan férfi az életedbe, aki mindent megad, mindent megtesz neked, a legcsodálatosabb férfi a világon, nem tudod befogadni. Mert számodra akármennyire is fájdalmas, az előző mintát, az a megszokott. És ezáltal nem tudod befogadni a jót. Például a gyerekkori tapasztalataink, különösen az, ahogy a szüleinkkel, vagy akinek gondozója volt, ugye azokkal kapcsolódtunk, befolyásolják, hogy hogyan látjuk a szeretetet és az intimitást. Ha például egy szülő érzelmileg elérhetetlen volt, akkor felnőttként olyan partnereket választhatunk, akik szintén nem képesek érzelmileg elköteleződni. Ugye ez ismerős érzés számunkra, és az agyunk biztonságosnak ítéli meg, még akkor is, hogyha fájdalmas. Az ismétlődő minták gyakran abból fakadnak, hogy tudat alatt újra játsszuk a múlt fájdalmas élményeit. Abban a reményben, hogy ezúttal másképp végződik. Például, ha gyerekkorodban azt érezted, hogy nem vagy elég jó, felnőttként olyan kapcsolatokat kereshetsz, amelyek ezt a hitet megerősítik, mert ez az, ami megszokott. Például, hogyha te nem szereted magad eléggé, akkor olyan helyzetekbe, kapcsolatokba fogsz kerülni, ahol azt tükrözik vissza, hogy te nem vagy szerethető. Megcsalnak, elhagynak, bármi, ami ahhoz kötődik, hogy te azt igazolja vissza, hogy te nem vagy szerethető. Ha nem tartjuk magunkat értékesnek, akkor tudattalanul olyan partnereket vonzunk be, akik nem becsülnek meg minket, vagy akik nem bánnak velünk jól. Ezért a saját önértékelésünk az kulcsfontosságú tényező abban,
hogy milyen kapcsolatokat alakítunk ki. A változás ugye bizonytalanságot hozhat, és az agyunk inkább az ismerős, de diszfunkcionális mintákat választja, mint az ismeretlent. Ezért maradhatunk benne egy olyan rossz kapcsolatban, vagy vonzódhatunk hasonló típusú emberekhez. Tehát sokan, akármennyire rossz egy kapcsolat, akkor is benne maradnak. Teljesen mindegy, hogy érzelmileg vagy testileg bántalmazzák őket, vagy csak nem érzik benne jól magukat, mert azt érzik, hogy ők mindent megadnak, a másik meg nem értékeli őket, vagy, vagy nem figyel fel rá. Tehát, hogy bármennyire is rosszul érezzük magunkat ebben a kapcsolatban, inkább benne maradunk, mint hogy a bizonytalant, az ismeretlent válasszuk. Tehát az ismétlődő minták arra hívják fel a figyelmünket, hogy valami fontosat még nem oldottunk meg. És amíg nem tanuljuk meg az adott kapcsolat tanulságait, például az önszeretetet, a határok meghúzását, ezek a minták továbbra is vissza fognak térni. Újra és újra és újra. És csak azt veszük észre, hogy teljesen más ember ismerkedtünk meg, de ugyanaz a sztori. Ugyanúgy megcsal, ugyanúgy elhagy, ugyanúgy nem szeret, nem értékel, nem tisztel, és folyamatosan, mint egy mókuskerékben újra és újra és újra ezeket fogjuk pörgetni, amíg fel nem ismerjük, hogy milyen minta alapján működünk. Az ismétlődések ugye azért történnek, mert az agyunk számára az ismerős kényelmesebb, mint az új. Még akkor is, ha ez az ismerős fájdalmas. Például, ha egy mérgező kapcsolat után újabb hasonló kapcsolatba kerülünk, az agyunk automatikusan a biztonságos, mert ismerős reakciót válassza. Az érzelmi és energetikai minták tárolódnak a testünkben és a tudatalattinkban, így a múltbeli traumák vagy sérülések ismétlődhetnek, addig, amíg meg nem tisztítjuk ezeket az energiákat. És ugye ezt hozhatjuk magunkkal sejtszinten, szülőktől, nagyszülőktől, dédszülőktől, láttuk valakitől, bármi lehet. De hogyan lehet ezen változtatni? Hát ki kell alakítanunk egy tudatos gondolkodást. Fel kell ismerni először is ugye az ismétlődő mintákat az életünkben. És kérdezd meg magadtól, hogy mi a közös az eddigi kapcsolataimban. Tehát mi az, ami minden kapcsolatban újra és újra és újra ismétlődik. Lehet, hogy mások a szereplők, de maga a történet az ugyanaz. Hogy hogyan érzed magad, hogy hogyan érezted magad a kapcsolat elején és a végén. Milyen dinamikákat láttok újra és újra és újra. Egyébként az Access kérései is nagyon sokat segíthetnek tisztázni ezeket ebben. Például, hogy mi az az energia, amit újra és újra teremtek, ha megkérdezed magadtól, hogy mi az, amit nem látok meg, amit újra és újra, amivel újra és újra teremtem azokat a helyzeteket, hogy ide kerüljek. És mi más lehetséges itt, amit eddig nem vettem észre. El kell fogadnod, hogy te vagy az életed létrehozója, és a választásaid alakítják a kapcsolatokat. Ha felismered, hogy te is hozzájárulsz a minták fenntartásához, már elindultál a változás útján. Például próbálj ki valami újat. Ha általában bizonyos típusú emberekhez vonzódsz, adj esélyt más típusoknak, akik elsőre talán kevésbé izgalmasnak tűnnek. Hogy akkor mi történik. Tegyél apró lépéseket a változás felé, például állíts fel új határokat, vagy mondj nemet olyan helyzetekre, amelyek nem szolgálják a fejlődésedet. Például az access kezelések, testkezelések segíthetnek elengedni a múltbéli mintákhoz kötődő energetikai lenyomatokat is például.
kihez tartozik ez. Hogyha elgondolkozol azon, hogy rajta kapod magad, hogy ugyanaz a minta ismétlődik, vagy rajta kapod magad egy reakción, úgy beszélek, mint az anyám, vagy az apám, vagy a nagyanyám, vagy bárki. Ha vannak helyzetek, és szeretnél rájönni, hogy tulajdonképpen az a tiéd, vagy nem, kérdezz, hogy kihez tartozik ez. Milyen múltbéli emléket vagy hiedelmet cipelek, amit most nem engedhetek el. Tehát azon kell dolgoz, hogy elhidd, hogy értékes vagy, megérdemled a szeretetet, például ismételd ezeket a pozitív dolgokat, vagy gondolatokat, hogy méltó vagyok az egészséges kapcsolatokra, szeretettel bánok magammal, és csak olyan embereket engedek be az életembe, akik tisztelnek. És ugye ezeket a gondolatokat, hogyha le is írhatod egy füzetbe, vagy vezethetsz naplót, vagy csak leülsz a kanapére, és csak elgondolkozol ezen, segíthet felismerni, hogy mik azok a rejtett minták, és, és a hozzájuk kapcsolódó érzelmek. És mi kellene ahhoz, hogy másképp válasszak? Kérdezd magadtól, hogy mi kellene ahhoz, hogy most másképp válasszak? Hogyan tudnék egy olyan kapcsolatot teremteni, ami örömmel és könnyedséggel tölt el? Hogyan lehet a saját boldogságom forrása? Hogyan lehetek a saját boldogságom forrása? És hogyha egyedül nem megy, mert egyébként nagyon nehéz, mert sokszor hazudunk magunknak, tehát a kis tudatalattink nem akarja, hogy mi változtassunk. Tehát, hogyha ezt egyedül nehéznek érzed, akkor keres nyugodtan, vagy bárkit, aki tud segíteni ebben a folyamatban. Az ismétlődő kapcsolatminták nem a kudarc jelei, hanem lehetőségek arra, hogy fejlődj, és hogy mélyebben megértsd önmagadat. Mert a változás lehetséges, ha hajlandó vagy tudatosan odafigyelni a választásaidra, és elengedni azokat a mintákat, amelyek már nem szolgálnak téged. Tehát ne feledd, hogy minden új nap esély arra, hogy mást válasz, és közelebb kerülj ahhoz az élethez, amire valójában vágysz. Tehát, hogyha megkérdezed magadtól, hogy ki vagyok én? Ki vagyok én? A mintáim nélkül, a hitrendszerem nélkül, amit másoktól átvettem, hogy tulajdonképpen ki is vagyok én valójában. Hogyha erre rájössz, akkor már fel tudod építeni azt az új énedet. Például, hogyha elindulsz valamire, de nem tudod, hogy merre akarsz menni, akkor soha nem fogsz odaérni. Tehát amíg nem tudod, hogy te ki vagy valójában, és hogy hogyan működsz, milyen minták alapján, ugye addig ezt nem tudod megváltoztatni. De ha már rájöttél, hogy ki vagy, akkor özönleni fognak hozzád a lehetőségek, mert azért nem tudod a dolgokat megváltoztatni, lehet, hogy eltelt 10-20 év, mert az nem a tiéd. Nem az, amit te szeretnél lenni valójában, hanem átvetted a szülőktől, az ő mintáikat követik, ahogy a nagymamát csinálta, ahogy a dédnagyát csinálta, vagy bárki. És amíg ezeket a mintákat követjük, nem tudjuk, hogy mi valójában kik vagyunk, és ezért nem is tudjuk megváltoztatni. Úgyhogy ha sikerült rájönni, hogy ki is vagy te valójában, akkor könnyű lesz. Nem könnyű, de könnyebb, inkább úgy mondom. Könnyebb lesz letenni a régi mintákat, és tényleg felépíteni azt, aki valójában szeretnél lenni, és ahogy szeretnéd, hogy az emberek bánjanak veled, de minden belülről indul ki. Tehát ami vagy te belül, a külvilág azt tükrözi ki. Ahogy te érzed magad, ahogy gondolkodsz, amilyen nézőpontjaid vannak az emberekről, a világról, saját magadról, a külvilág azt fogja visszatükrözni. És te hiába veszekszel vele,
mert te hoztad létre. Tehát most gondolj bele, hogy ez olyan, mint amikor gondolsz egy macskára, meg egy fára, és akkor azt lerajzolod egy papírra. Tehát a gondolatod alapján létrehoztál valamit ezen a papíron. Elkezdenél veszekedni a papírra, hogy te lovat akartál, holott te hoztad létre azt a macskát és azt a fát a gondolataid alapján. Most lehet ez egy kicsit így furán hangzik, meg le van szűkítve, de a lényege az, hogy minden belülről indul ki. Hogyha ezt megérted, akkor megváltozik a világ. Úgyhogy, ha szeretnél változni, akkor várlak szeretettel, keres nyugodtan, akár beszélgetésre, akár testkezelésre, akár vászkezelésre, szeretettel várlak. Most megállítom a hanganyagot, és folytatjuk a többiekkel. Téged viszont várlak vissza szeretettel, és csodaszép napot kívánok neked!